A különleges szatyor. Esti sétám során egy utcai személygyűjtő edény mellett szalonképes állapotú vászonszatyort láttam. Szégyen ide, szégyen oda, de kíváncsi voltam, mi van benne. Legfölül egy papírt láttam, rajta a következő felirattal: ingyen elvihető, befőttek fűszerek. Mivel késő este volt, a helyszín egyébként is gyérforgalmú, az utcai lámpa fénye mellett gyors leltárt készítettem. A következőket láttam: 4 üveg valaki által otthon készített lecsókonzerv, 1 üveg sárga barack befőtt, 1 üveg megybefőtt, 2 üveg szilvalekvár, 1 üveg kakukfüves vadalma lekvár, körülbelül fél kiló cukrozott kakaópor, valamint kb. 15 dekagram őrölt piros paprika. A szatyorban műanyag táskában több tasak fűszer, így például kakukkfű, gyömbér, bazsalikom, oregánó, kapros saláta öntet, őrölt és egész fahéj, szegfűszeg, babérlevél, többféle fűszer, só, fűszerkeverék volt elhelyezve. Mintegy 2 óra elteltével visszamentem, hogy ne csak fénykép, hanem videófelvétel is legyen az érdekes és különleges szatyorról, de az már nem volt a helyén. A személygyűjtő egyénre valaki egy papírzacskóra a következő feliratú papírlapot ragasztotta: köszönöm a gazdag befőtt és fűszer ajándékot. Ön nagyon jó ember lehet. Üdvözlettel, egy arrajáró.